Szia! Ebben a videóban egy olyan gyakorlatsort hoztam neked, amivel nagyon jól át tudod mozgatni a teljes gerincedet. Hogyha sokat ülsz, akkor abszolút egy Jolly Joker videóról van szó, de egyébként is, hogyha úgy érzed, hogy egy picit felfrissülnél a nap folyamán, bármilyen fajta munkát vagy tevékenységet végzel, úgy gondolom, hogy nagyon jól tud jönni. Inkább egy frissítő, nyújtó, lazító gyakorlatról van szó, mint sem erősítésről, és nincs hozzá semmire szükséged, csak egy matracra. Úgyhogy ha készen állsz, akkor kezdhetjük is. Ülj le a matracodra egy kényelmes, keresztezett lábú ülésben. Nyújtózz meg fejtetővel, és görgesd hátra a vállaidat, finoman, puhán nyisd a mellkast. Engedd le lazán a tenyereket a térdekre, és hogyha jól esne, akkor hunyd le a szemedet, és csak kezd el figyelni a légzést. Azaz egy dolgod van most, hogy minden belégzésre érezd, hogy picit jobban nyújtózik a gerinced. És minden kilégzésre pedig ellazulnak a vállaid. Ezt a hullámzást próbáld fenntartani, minden belégzésre nyújtózol, de csak nagyon finoman, és kilégzésekre pedig ellazítod a vállakat. Jó, végig próbáld ezt tartani, és egyre jobban nyújtózik a gerinc, egyre több tér van már most is a csigolyák között. Ez egy nagyon egyszerű, tudatosító gyakorlat, ez bármikor előveheted, akár a munkád folyamán is, ha a gép előtt ülsz. Jó, tehát minden belégzésre picit nyújtózol, és kilégzésekre lazítod a vállakat. Maradhatnak lehúnyva a szemeid, de ki is nyithatod őket, és most csak lazán kezdj el oldalra mozogni. Ellazíthatod teljesen a vállaidat, most már picit domboríthatsz is bele. Nem kell, hogy most már feszesen tartsd magad, csak mozogj bele ebbe a nyújtózás után mozogj bele ebbe az ülésbe. Majd innen elindítunk néhány kört, most már nyisd a szemedet, hogy lásd, hogy miről is van szó. Belégzésre hozd előre a testsúlyodat, kilégzésre domboríts, hozd hátra. Belégzésre ismét előre, nyílik a mellkas, majd kilégzés hátra, és így a vállakkal is belemozdulhatsz, finoman, puhán lazítsd el közben őket. Jó, majd gyere ellenkező irányba, belégzés vagy elől, és kilégzés hátul. Végig próbáld azt tartani, hogy ha bármikor feszültséget érzel, akkor inkább legyen kisebb a mozdulat, ez a teljes gyakorlásra igaz lesz. Most azt próbáljuk elérni, hogy minél kevesebb feszültség legyen a gerincünkben, úgyhogy a gyakorlás során arra törekszünk, hogy minél puhább és lazább legyen ez az egész mozgás, amit most végzünk. Jó, majd gyere, állj meg középen, belégzésre nyújtózz felfelé a karokkal, és kezdj el felfele az ég irányába felváltva nyújtózkodni, mintha el akarnál érni valamit. És érezd, hogy egyre több tér keletkezik a gerincedben. Picit tartsd meg, majd fűzd össze az ujjakat, és kilégzésre domboríts, hozd őket le. Belégzésre nyújtózz. Kilégzés, domboríts. Ezt most picit megtartjuk, tekintet lehet a kézujjak irányába. Távolodnak a lapockák, lazák a vállak, egészen lehúzhatod távol őket a fülektől. Majd belégzés, nyújtózz, bontsd a kulcsolást, picit mozgasd át a csuklóidat, és engedd le így a kart. Majd ellenkező irányba is mozgasd át őket. Így jöhet felfelé a kar. Próbálj egy picit szabadon mozogni, engedd meg magadnak, hogyha bárhol bármilyen érzésed van, akkor azt még belevidd ebbe a mozgásba. Majd elkezdhetsz lazán a vállakkal is körözni, de közben a csuklót is köröztetheted, bármi, ami jól esne. Nyújtózz fel, és kilégzésre engedd le mindkét karodat.
Jó, majd innen csak a vállkörzést tartjuk meg. Kilégzésre hozod előre a vállakat, és belégzésre hátra. Jó nagy köröket próbálj meg leírni. Itt is nem kell, hogy tökéletesen nézzen ki ez a mozdulat, hanem próbálj azt szerint mozdulni, ami neked jól esne. Hogyha neked jól esik picit feljebb húzni a vállaidat, akkor húzd őket feljebb. Hogyha lent tartanád meg, akkor tartsd meg lent. Jobb végig arra figyelj, hogy a saját tested szerint gyakorolj. Jó, majd engedd le a vállakat, és ellenkező irányba is mozgasd át őket. Majd gyere vissza középre. Belégzést nyújtózz felfelé. Kilégzésre most dönts el jobbra. Tenyeredet tedd le a talajra, és nézd a könyökhajlatod felé, vagy az ég felé, hogyha jól esne. Hogyha sokan nyakadnak, akkor nézhetsz előre. És most arra törekedj, hogy a teljes bal oldalad megnyújtózzon. Jó, minden belégzéssel egyre hosszabb a bal oldal. Teljesen egy síkban vagy. Tehát a váll és a csípő egymás felett van. Majd következő belégzésre hasizom segítségével gyere, nyújtózz felfelé. Kilégzésre nyújtózzál most balra, hosszú a teljes jobb oldalad. Tekintet nézhet felfelé, az ég felé, vagy a könyökhajlatba. A sokanyaknak maradj középen. És hosszú a teljes jobb oldalad, egészen a feneked irányából érezheted, hogy minden egy nyújtózik. Majd belégzés, hasizom segítségével gyere vissza középre. Kilégzés, engedd le imatartásba a karokat, engedd le a vállakat. Egy pillanatra húgyd le a szemeid. És csak figyeld meg, hogy most a nyújtózások után milyen érzetek vannak benned. Csak 2 légzésig tudatosítsd most ezt. Jó, majd engedd le a karokat, gyere egy 4 kézláb tartásba. Tenyerek legyenek vállszélesek, térdek csípőszélesek, és a könyökhajlatokat forgasd egészen befelé. Jó, és arra figyelj, hogy fejtetővel előre nyújtózol, farokcsonttal hátra, végig egy nyújtózást szeretnénk fenntartani most a gerincben. Majd innen lassan kilégzésre, alsóháti szakaszból indítva a mozdulatot, kezdj el domborítani, told el magadat a talajtól. Majd belégzésre homoríts, ismét alsóháti szakaszból indul a mozdulat csigolyáról csigolyára. Kilégzés, domborodik a hát. Majd belégzés, gyere ismét, homoríts. Egészen hosszú a nyak. Tenyerek erősek. Kilégzés, domboríts, szippantsd a köldököd. Belégzés, gyere vissza, homoríts finoman. És ezt a saját légzésed tempójában folytasd. Ennél a gyakorlatnál, ami nagyon fontos, hogy egészen stimuláljuk a gerincet, így jó hatással vagyunk az idegrendszerre. Mindenféle kilépő ideg itt most teljesen felfrissül. Ráadásul, ahogy légzés szinkronban, így egészen összhangba kerülsz a testeddel. Egészen belenyújtózhatsz ebbe. Jó, majd következő kilégzésre ülj hátra a sarkakra, nyújtózz előre a tenyereken, és emeld el a tenyereket, és csak az ujjbegyeken támaszkodj. Itt is hosszú a nyak, próbálj távolítani a vállakat a fülektől, és piciket oldalra hintázz. Jobb és bal oldaladat felváltva így átmozgatod. Közben egyenletes a légzés. Majd tedd le a tenyereket, domború háttal, gyere vissza 4 kézláb tartásba, igazítsd ki a testtartásodat. Innen következő belégzésre nyújtózzál a jobb karral felfelé, csavarodj finoman, tekintet is felnézhet. Majd kilégzésre engedd le a kart, belégzés, bal karral nyújtózz fel, kilégzés, leenged a kar, belégzés, jön fel a jobb kar, kilégzés, leenged, belégzés, bal oldal, kilégzés, engedd vissza.
Következő belégzésre ismét nyújtózz felfelé a jobb kezeddel, és most kezdj el egy jó nagy kört hátrafelé leírni, nyújtózz hátra, majd innen előre. Ismét felfelé néz a tenyér, majd nyújtózol hátra, előre, és ha jól esne, akkor picit bele is hintázhatsz ebbe. És egészen hozhatod hátul a karokat. Jó, majd engedd vissza a jobb kezedet. Következő belégzésre nyújtózz el a bal karral felfelé, és kilégzés jön hátra, majd előre. Hintázz bele, hogyha jól esik. Teljesen szabad mozgás legyen ez most. Hogyha valamelyik oldalra úgy érzed, hogy jobban esne több ismétlés számot csinálni, akkor nyugodtan megteheted. Teljesen rendben van az, hogyha a saját testünknek a jelzéseire hallgatunk, és azt szerint mozdulunk. Ezt próbáljuk most elérni ezzel a gyakorlással is. Oké, kilégzés, engedd le most már bármelyik tenyered is volt a levegőben. Akaszd be hátul a lábfejeket, és innen gyere egy lefele néző kutyába. Lefele néző kutyában még legyenek hajlítva a térdek, arra törekedj, hogy a hátad legyen egyenes, és kilégzésre kezd el felváltva leengedni a sarkakat, nyújtsd és hajlítsd a lábakat. Jó, mindig belégzésre vagy középen, és kilégzésre engeded le a sarkad. Lélegezd át teljesen. Majd állj meg középen, egészen hosszú a gerinc tekintet, a köldök irányába néz. Távolodnak a csigolyák, teljesen felfrissülsz, és tolod el a tenyerekkel magadat a matracottól. Jó, majd kilégzésre engedd le a térdeket, domború háttal ülj hátra a sarkakra, legyenek keresztezve a tenyerek, és innen nyújtózz hátra egyet. Tehát egészen tolod bele a tenyereket a térdekbe, és így a hátadat pedig hátrafelé. Jó, domboríts. Hogyha ez sok, akkor természetesen ne legyen olyan intenzív ez a nyújtózás. Tehát mindig találd meg azt, ami még jól esik. Jó, majd innen cseréld meg az irányt. Most a másik kezed legyen felül ebben a keresztezésben, és csak told hátrafelé lapockákat, hátadat. Tenyereket intenzíven tolod bele a térdekbe. Jó, majd bontsd a kulcsolást, belégzést nyújtózz felfelé. Kilégzésre vezesd le hátra a karokat, kulcsold őket össze a lábad mellett. Ülj a sarkakon, hogy picit a térdek legyenek távolabb egymástól, és innen tedd le a talajra a tenyereidet, emeld fel finoman a fejedet, és közelítsd a lapockákat. Jó, itt arra figyelj, hogy ne szegd teljesen hátra a fejedet, hanem csak finoman nézz felfelé. Majd innen kilégzésre forgasd el a fejedet jobbra. Picit nyújtózik így a fejbiccentő izom. Majd belégzés, gyere vissza középre, kilégzésre nyújtózzál most a fejeddel balra, így a jobb oldaladon. Nyakadban érezhetsz egy kellemes nyújtózást. Kilégzés, gyere vissza középre, bontsd ezt a kulcsolást, ismét gyere egy 4 kézláb tartásba. Most belégzésre megint nyújtózz felfelé a jobb karral, és kilégzésre fűzd át a jobb kezedet a bal alatt, tedd le a válladat a talajra, és nyújtózz el a bal karral a talajon. És egészen beleolvadsz most minden kilégzéssel a matracodba. Próbálj ellazulni benne. És próbálj a hasadba lélegezni. Megfigyelheted, hogy milyen érzések vannak most a felső háti szakaszban. Vállak területén. Majd hozd vissza a bal tenyeredet, gyere vissza 4 kézláb tartásba, ismét igazítsd a testtartásod. Belégzés, bal kar jön felfelé, és kilégzésre csavarodjál jobbra. Tedd le a jobb kezedet, a bal kezedet a talajra, és a jobbal pedig a távolba nyújtózunk. És
És megint minden kilégzéssel egyre jobban ellazulsz. Teljesen a talajba simulsz. És próbálj a hasadba lélegezni továbbra is. Itt hozd vissza a tenyeredet, gyere vissza középre. Ülj hátra a sarkakra, nyújtózz bele egy babapózba. Most tedd le teljesen az alkart, tedd le a homlokodat, és csak lazíts. Hozhatod magad mellé is a karokat, ellazítva a vállaidat teljesen. És most csak a légzésedre figyelj. Érezd meg, ahogy minden belégzésre egyre több tér keletkezik a teljes hátadba. És minden kilégzésre távozik a feszültség. Megfigyelheted, ahogy rekeszizom segítségével lélegzel, körkörösen tágul a teljes törzsed. Így belülről is egy ilyen jól eső masszázs van a hátizmokban. Majd lassan a tenyereket tedd le a talajra, és így gyere vissza egy ülő helyzetbe. Finoman lassan érkezz meg, engedd, hogy helyreálljon a vérkeringésed, és a gyakorlást még csavarással fogjuk zárni. Ez nagyon jó méregtelenítő hatású ászana lesz. Innen belégzésre nyújtózz felfelé, kilégzésre csavarodj el jobbra. Bal tenyered jön a jobb térdedhez, vállak lazák. És a hátul lévő karon nincsen semmi súly, akár ezt magad mögött keresztezheted is. És itt arra figyelj, hogy minden belégzésre fejtetővel nyújtózol felfelé, és kilégzésre pedig csavarodsz picit jobban, tekinted hátrafelé néz. Úgy a teljes gerincedet nagyon jól frissíted. Egyre több ízületi folyadék fog termelődni majd így gyakorlás végére. Majd belégzésre nyújtózz vissza középre, kilégzésre csavarodj el balra, jobb tenyered jön a bal térdedhez, és vállak párhuzamosak, tekinted hátra néz. Egyre jobban csavarodsz minden kilégzésre, és belégzésekre természetesen hosszú a gerinc. Belégzés, gyere vissza középre, kilégzésre engedd le a tenyereket, seperd előre a lábfejeket, helyezkedj el egy kényelmes fekvő helyzetbe. Teljesen simítsd fel a talajra az egész hátadat, hogyha megy, és innen finoman csak emeld el a térdeket, megfoghatod a térdeket a tenyerekkel, és csak oldalra, finom mozdulatokkal masszírozd át az alsó háti szakaszt. Itt arra figyelj, hogy ne a csigolyákon gördülj, csak ténylegesen az alsó háti szakasz, és itt a farizomnak a fenti része az, ami a matracon van, és ezt felfrissítjük ezzel a jól eső hintázással. Itt is, hogyha érzed, hogy valamelyik irányba picit jobban esne átmasszírozni, akkor azt nyugodtan megteheted. És közben kilégzésekkel próbáld lazítani magad. Mert csak az, hogy a légzésedre figyelsz, és kilégzésekkel elengeded ezeket a belső feszültségeket, nagyon-nagyon sokat tud segíteni. Ezt a mindennapi életbe is át tudod ültetni. Jó, majd innen zárd össze a talpakat, tedd le a talajra a lábaidat, és egy picit csak lazíts ebben a pillangó tartásban. Lélegezd át a csípődet. Majd, hogyha jól esne, akkor pihenhetsz így néhány légzésig. Illetve, hogyha szeretnéd, akkor ki is nyújthatod a lábakat, és így is tudsz egy picit relaxálni. Azt javaslom, hogy egy
Egy 5 percig legalább maradj egy kényelmes fekvőhelyzetbe, hogy levezesd a gyakorlást. Ilyenkor az idegrendszer befogadja mindazt, ami történt veled. Adj ennek időt. Jó, hogyha megteheted, akkor maradj még itt. És lazíts. Bármilyen gondolat jönne, próbáld meg azt úgy felfogni, mint egy olyan dolgot, ami csak jelenleg van, és nem sokára távozik. Próbálj minél kevésbé leragadni ezeknél a gondolatoknál. És próbálj csak a légzésedre figyelni. Ha szeretnéd, nyugodtan maradj még itt ebben a kényelmes helyzetben. Hogyha viszont folytatnod kell a napodat, akkor lassan majd ülj fel egy ülőhelyzetbe. Átgördülhetsz az oldaladra, és a tenyerek segítségével felülhetsz. Picit még maradhat lehúnyva a szemed. És mielőtt lezárod a gyakorlást, annyit tegyél meg, hogy megköszönöd magadnak, hogy időt szenteltél mai gyakorlásra. Legyél magadnak nagyon hálás. Hogy jobbá tetted a testi érzeteket, jól hatottál az idegrendszeredre, és ezáltal többet tudsz adni másoknak is. Köszönöm, hogy velem gyakoroltál, és legyen nagyon szép napod, egészségedre, namaste.